Sziasztok! Ma egy képzeletbeli kirándulásra hívlak titeket. Kimegyünk a parkba, ahol süt a nap, és közben megtanuljuk a magyar nyelv két szuperfontos építőelemét. Tartsatok velem! Na, képzeljétek csak el, szombat van, csodás az idő, és van két nagyon egyszerű kérdésünk, amire ma választ keresünk. Az első, hol vagyunk? A második, mit csinálunk? Ez a két kérdés lesz a mai kalauzunk. Meglátjátok? Rendben, vágjunk is bele rögtön az elsőbe. A hol kérdés. Hogyan mondjuk el magyarul, hogy valami egy bizonyos helyen van, vagy ott történik? Nos, ehhez a ban és a ben ragokat fogjuk használni. Nézzük is az első mondatunkat a parkból. Szombaton a nagy parkban sétálok. Figyeljétek a végét. A kulcsa a parkban szó. Ez pontosan megválaszolja a kérdést, hol sétálok. Hát persze, hogy a parkban. Szóval a dolog lényege a következő. A ban és a ben ragok mindig, de tényleg mindig a hol kérdésre felelnek. Pontosan úgy működnek, mint az angol in szócska. Ha azt akarod mondani, hogy valami egy házban van, vagy épp a zsebedben, akkor ezeket a ragokat kell a szó végére bigyeszteni. Nézzük ezt a táblázatot, ez sokat segít. Látjátok? Fogjuk a szótőt, ami a park, hozzáadjuk a ban ragot, és már is megvan parkban. Ugyanez a helyzet a fűszóval, ehhez viszont a ben rag jön, és az eredmény fűben. A magyarban ilyen egyszerűen a szó végére rakasztjuk a jelentést. Na, itt jön egy jogos kérdés. Jó, de miért van kettő? Mikor használjuk a bant, és mikor a bent? Miért nem elég csak az egyik? A válasz a magyar nyelv egyik legérdekesebb szabályában rejlik. Ezt a szabályt magánhangzó harmóniának hívjuk, ami sokkal egyszerűbb, mint amilyennek hangzik. A lényeg az, hogy a szavak szeretnek harmóniában, összhangban lenni önmagukkal. Figyeljetek a park szót, van benne egy a hang, ami egy mély hang. Ez egy mély hangú rag illik a ban. Most nézzétek a fű szót. Az ü egy magas hang, ezért a magas hangú ben ragot kapja. Tehát a szó hangzása dönti el, hogy melyik ragot használjuk. Zseniális, nem? Szuper! Most, hogy már tudjuk, hol vagyunk, jöhet a második nagy kérdésünk, mit csinálunk? Ehhez pedig a ragot, vagyis a tárgyragot kell alaposabban megnéznünk. Itt is van egy mondat a parkból, nézem a szép fákat és a virágokat. Ugye a cselekvés, az ige, az a nézem. De mit is nézek? A válasz ott van a mondatban, a szép fákat és a virágokat. Észrevettétek a ragot a szavak végén? Na az jelöli, hogy a cselekvés, a nézés ezekre a dolgokra irányul. A rag, tehát a mit, kérdésre válaszol. Mindig azt a szemét vagy dolgot jelöli, amire az ige cselekvése hat. Ezt hívjuk a mondat tárgyának. Angolul ez a direct object. Nézzük meg a különbséget, hogy teljesen tiszta legyen. Ki néz? Ám én nézek. Én vagyok az alany, én csinálom a dolgot. De ha azt kérdezem, mit nézek? Ám a szép fákat. A fák a tárgy, amire a nézés irányul. A kárag teszi a fákat tárgyá a mondatban. Nézzünk egy másik példát, ez is nagyon életszerű. Egy fagyit veszek az árusnál. Az ige itt a veszek. Mit veszek? Hát persze, egy fagyit. A fagyi a tárgy, amit megvásárolok. Ez a táblázat ismét segít megérteni a logikát. Lássuk csak. Az első oszlopban van az ige, veszek. A másodikban feltesszük rá a kérdést, mit veszek? A válasz pedig a harmadik oszlopban van, a tárgy, egy fagyit. Látjátok a rendszert? Ige, kérdés, tárgy. Tényleg ennyire egyszerű az egész. Na és most jön a legjobb rész. Nézzük meg, hogyan működik mindez együtt egy valódi, rövid kis párbeszédben. Jól figyeljetek, hol bukkannak fel a ban, ben és ragok. Az első beszélőnk kérdez, szia, mit csinálsz a parkban? És bum, itt is van az első ragunk. Hol? A parkban. Szia, egy kényelmes padon ülök.
A padon egy másik rag, de ebbe most nem menjünk bele. Viszont a második mondat a lényeg. Nézem a szép fákat. És itt a tárgyrag. Mit néz? A fákat. A másik fél erre azt mondja, én a gyerekeket nézem. Mit néz? A gyerekeket. Majd hozzáteszi, nagyon vidáman fociznak a fűben. Hol fociznak? A fűben. Nézzétek, itt mindkét ragot látjuk egyetlen válaszban. És a párbeszéd vége. Én most veszek egy fagyit. Mit vesz? Fagyit. Majd. Élvezem a napsütést. Mit élvez? A napsütést. Két fantasztikus példa a tárgyrag használatára. Nagyszerű. Most, hogy láttuk a szabályokat és a példákat is, rajtatok a sor. De előtte, csak hogy biztosra menjünk, egy villámgyors összefoglaló a legfontosabbakról. Tehát, ami a legfontosabb, hogy majd jegyezzétek, ha azt akarod kifejezni, hogy hol történik valami, akkor a ban vagy ben ragot használd. Ha pedig azt, hogy mit csinálsz valamivel vagy kivel, akkor a tö ragot. És persze ne feledkezzetek meg a magánhangzó armóniáról, parkban, de fűben. Na, és akkor most tényleg ti jöttök. Próbáljatok meg válaszolni a kérdésre magyarul. És te, mit szeretsz csinálni egy parkban? Talán szeretsz egy könyvet olvasni a fűben? Vagy inkább a kutyákat nézed? Írjátok meg a válaszatokat, és próbáljatok teljes mondatot alkotni a ma tanult ragokkal. Köszönöm a figyelmet, és jó gyakorlást! Sziasztok!